Szép jó estét mindenkinek! Köszöntöm Önöket a Jobbnál jobb filmek 4. adásában. Szokás szerint Kis Gyula vagyok. A közelgő francia filmnapok alkalmából, melyek január 26-tól 28-áig tartanak, stílusosan francia vendéget hívtam meg ma estére. Méghozzá francos François filmrendezőt, aki 2 évet töltött Magyarországon, és elég jól beszél a nyelvünket. Bonjour! Örülök, hogy itt van. Jó estét kívánok! Megkérdezhetem, hogy mivel foglalkozott hazánkban? Én lenni kíváncsi magyar filmiparra, ezért tanulni itteni filmakadémián, megismerni sok színész és sok rendező. Mi a véleménye a magyar filmekről? Lenni bennük fantázia, ugyanakkor kellene több pénz, hogy segítsen emelni színvonalat. Egyetértek, és hozzáteszem, nagyon sok olyan dolog van országunkban, amelyhez sok pénzre volna szükség, de ebben most nem menjünk bele. Tetszik Önnek Magyarország? Nagyon. Részletesebben? Lenni szép tájak, majdnem olyan finom borok, mint franciáknak. Majdnem. Ez nézőpont és ízlelőpontok kérdése. Bocsánat, folytassa. Lenni sok gyönyörű nő, hogy mondani, az ember nyála elcsurog. Meghiszem azt. A magyar nők és persze a franciák is világszerte elismerten szépek, csinosak és szexiek. Tetszeni még épületek, főleg parlament. Valóban nagyon szép. Bár úgy vélem, nekünk magyaroknak bizonyos szempontból az nem annyira tetszik. Na, s térjünk rá az első filmre, amely egy amerikai családi vígjáték. Címe 4 karácsony. Szereti az amerikai filmeket? De jobban szeretem franciákat. Gondoltam. Azért néhány mondatban összefoglalná 4 karácsonyt? Film szólni egy párról, kik mindig elutaznak távoli szigetekre, mert nem szeretnek karácsonyt családdal tölteni. Miért? Nem akarnak tervezni, rohanni, autót vezetni, felesleges ajándékot venni, és rokonokkal élethosszig tartó sértődve lenni. Érdekes álláspont. Ha jól tudom, az idén a köd keresztül húzta a számításukat. Így kénytelenek lenni meglátogatni 4 családjukat. Hogy 4 családjukat? Az ő szüleik lenni elváltak, és újból összeházasodottak. Értem. Hajjaj, mennyi ilyen van manapság. Ez a helyzet nyilván bonyodalmakat okoz. Nem is keveset, de hagyjunk nézőknek nevetni és izgulni valót. Hey, Dad. Mom, hey. Listen, Mom, I got bad news. We're not Hi, going to Dad. make It's me. No one was more upset than we were last year. This year, do I have to We're not can't gonna deal with make the it tomorrow for situation? Christmas. Every year, Brad and Kate spend the holidays avoiding their families. No flights are coming in and no flights are going out. This isn't happening. Do you have a sister airline? No, I'm sorry. How about a cousin airline? No, we don't. How about like an airline that your airline's felt up before? But this year, Where are you headed for the holidays? they'll be forced to celebrate Hi, Mom. It's my dad. They just saw us on the news. with all of them. Okay, he's gonna give you a big hug when he sees you, Mom. I'm not hugging He's anyone. very excited about the hug. From New Line Cinema, We just got to get through these 4 Christmases as quickly and as painlessly as possible. Merry Christmas, Mom. Hey, Dad. Good to see you. Oh, Merry Christmas, Dad. Casey's my brother, Denver and Dallas. You must be Orlando's girl. Orlando? We're all named after the city that we were conceived in. That's disgusting. Oh, my God. 4 families, Bradley, I'm not trying to be your father. I'm hoping for a chance to be your friend. Well, you were my friend. You were my best friend. But now you're sleeping with my mom, and it's a little bit weird for me. one day, That's you? Mom, did you put that on the mantle? I want that photo. You look huge. I ate my feelings, Brad. She must have had a lot of bad feelings. no mercy. You left me as a chump to die. I thought you were waving at me like, hey, I'm getting past my fears. It would cross my mind over this to think that you could possibly be getting shanked by 4-year-olds.
appreciate someone for who they are unless you know them. My brothers, they're trained UFC fighters. Where's your sissy? All they want for Christmas I can try to just blow the damn thing. Too much. is an exit strategy. Vince Vaughn, Reese Witherspoon, Hello. Did Jags a projector? How about it? 4 Christmases. I can't breathe. I'm gonna do it too. Most pedig beszéljünk a francia filmnapok keretében vetítésre kerülő alkotásokról. Kezdjük az MR73-mal. Oké, film lenni izgalmas, rejtélyes krimi. Miről szól? Szól egy lányról, Justinről, kinek szüleit brutálisan megölték, azóta ő él magányosan és visszahúzódottan. Elfogták annak idején a tettest? Oui, igen. Ám gyilkos most szabadul, és lányra rátörvú félelem és fájdalom. Nincs, aki segítsen neki? Lenni egy megvesztegethetetlen zsaru, ki parancsnokai ellenében úgy dönt, hogy nyomozni fog. Ez az út hová vezet? A pokolba. A többit meglátni, kedves nézők. Így legyen. Következik a Csak egy csók. Ő lenni romantikus vígjáték. Néhány mondatban? Férfi kisegít egy nőt utcán, majd együtt vacsoráznak. Búcsúzáskor nő nem engedi megcsókolni magát. Miért nem, ha már egyszer elment vele? Manapság ez a cuppogás már egyre megszokottabb. Mert nő tudja, hogy egy ártatlannak tűnő csók meg tudja változtatni sokak életét. Igen, ebben van valami. Manapság a hűség eltűnőben lévő fogalom. Ha jól tudom, a filmben a 2 főszereplő párkapcsolatban él. Oui, így van. Mégis mi történik? Nő mesél férfinak egy történet, ami nagyon tanulságos. És? Többit nézzék meg moziban. Jó ötlet. Utolsó filmünk címe Van barátod? Hogy ne lenne? Nekem te is barát. Örülök neki, de a filmre gondoltam. Értem. Ez lenni egy jó vígjáték. 1-2 mondatban? François sikeres műkereskedő. Mindene megvan. Kivéve barát. Köt fogadás, hogy 10 napon belül bemutat legjobb barát. Mi lesz, ha nem? Akkor elveszít nagyon drága antik vázát, mi nagyon fontos neki. Nyilván azt nem szeretné. A többét láthatják a moziban. Köszönöm, hogy velünk volt és megtisztelt bennünket. Viszlát! Bonjour! Lehet egy kérdés? Persze. Szeretném kérdezni, ön tud valami francia? Hogyne. Jean-Marie, Jean Gabin, Jean Reno, Jean Valjean, Où sont mes dansés, Majom, Athos, Porthos, Aramis és D'Artagnan. Bonjour! Önöktől, kedves nézők, a szokásos mottóval búcsúzom. Miért is menne Debrecenbe, mikor itt, a Bocskai moziban, plusz költségek nélkül is megtekinthetik ezeket a remek filmeket? Viszlát és jó mozizást!